Hi everybody, welcome to Joy of Business. I'm Simone Milasas and I'm so pleased and so excited to be here with the Hungarians tonight. Sziasztok, Simone Milasas vagyok, és nagyon örülök, hogy itt lehetek ma a magyarokkal, és velük csinálhatom ezt a Google Hangoutot. So, I'm an author of a book called Joy of Business, and I use the tools from Access Consciousness. Az Örömteli üzlet, angolul Joy of Business című könyv szerzője vagyok, és az Access Consciousness eszközeit használom ahhoz, hogy az üzletemet elősegítsem. And we have a class coming up that I'm doing, a 2-day class. It's actually in Milan, Italy, on the 18th and 19th of June. Igen, egy 2 napos kurzus lesz Olaszországban, Milánóban, a 18-án, június 18-án és 19-én. So I'd love to invite you to that. It'll be live streamed as well and hopefully translated into Hungarian. És szeretnélek erre meghívni titeket, és remélhetőleg magyarra is le lesz fordítva, vagy helyszínen, vagy akár podban, és szeretnélek, hogy meghívni titeket ide. So I hope you can join us there, but if not, I'd still love to give you some tools tonight that can start to change the way you look at business and the way you are willing to receive money. És szeretnélek ide meghívni erre a tanfolyamra titeket, de hogyha még nem is tudtak eljönni, akkor ma este is szeretnélek nektek, vagy veletek megosztani 1-2 eszközt, amivel meg tudjátok változtatni a vállalkozásotokat, üzleteteket és a pénzzel való kapcsolatotokat. Now, the first thing is I'd like to give you some information. About 12 years ago, 13 years ago, I was $187,000 in debt, so that's quite a bit of money. Tehát körülbelül 12-13 évvel ezelőtt nagyon nagy adósságban voltam, körülbelül olyan 40 millió forint tartozásom volt, és hát ugye ez egy elég nagy összeg. And, you know, I didn't really have that much to show for it. I was having a good time, and I just kept on creating more and more debt. Ugye, és igazából nem volt sok minden, amit fölmutathattam volna cserébe, csak jól éreztem magamat, és egyre több és több adósságot halmoztam föl. And some of the tools that I'll give to you tonight actually changed my entire reality with money. És 1-2 olyan eszköz, amit ma is meg fogok veletek osztani, valójában megváltoztatta az egész valóságomat, működésemet a pénzzel kapcsolatban. Now, I'm not sure if you'll use them. I didn't the first time I heard them. It took like 3 or 4 times before I heard these tools and thought, gosh, what if I just put these into action? Could it actually change something? Ugye, hát nem tudom, hogy veletek hogy van, de én az első 3-4 alkalommal, amikor hallottam ezekről az eszközökről, még nem nagyon kezdtem el őket használni, de utána elgondolkodtam, hogy fú, mi lenne, hogyha végre elkezdeném használni ezeket az eszközöket. So it's your choice. You have a choice with everything in life, as you've probably noticed. Tehát ez a ti választásotok, és ugye minden a ti választásotok az életetekben, amint valószínűleg ezt már észrevettétek. You can actually choose to have money. Tehát választhatjátok azt, hogy legyen pénzetek. Or you can choose to live in struggle. Vagy választhatjátok azt is, hogy szenvedtek. You can choose to have your own business. Választhatjátok azt, hogy a saját üzleteteket csináljátok. Or you can choose to work for somebody else. Vagy azt is választhatjátok, hogy valaki másnak dolgoztok. Neither of them are right and neither of them are wrong. Az egyik sem jó, vagy egyik sem rossz ezek közül. It's just a choice. Ez csupán egy választás. So when I was growing up, it's like everybody used to talk about, oh, I can't wait to get married and have kids. And I was always like, what? I don't want to get married and have kids. It's like I wanted to own my own business. I always spoke about it. I was like, I just want to own my own business. Mikor gyerek voltam, mindenki arról beszélt, hogy tínédzser, mindenki arról beszélt, hogy alig várom, hogy megházasodjak és gyerekeim legyenek, meg családom. Én pedig azt gondoltam, hogy miről beszélnek ezek, nem értem, mert én mindig csak arról tudtam beszélni, hogy arra vágyom, hogy saját üzletem és vállalkozásom legyen.
and people ask, well, what would the business be? And I was like, I didn't really have a point of view. I just knew I wanted to own my own business because to me, a business was something that was so creative and so malleable. You could change it at any moment. So to me, that was how I knew that I could have fun in the world and change what I knew. Change what I knew what I could change what I knew that I could change and create what I knew was possible. Sorry. Tehát számomra az üzlet az volt az, ami olyan fantasztikusan mindig változtatható, bármikor megváltoztathatod, és igazából amikor megkérdezték, hogy mit is akarok pontosan, milyen üzletet akarok létrehozni, nem volt erről semmiféle nézőpontom, csak azt tudtam, hogy azt a kreativitást szeretném megélni, ami tudtam, hogy lehetséges az üzletben, és azokat a lehetőségeket akartam megvalósítani, amiről tudtam, hogy lehetségesek. Now, if you're willing to give up your point of view and willing to give up what you think is what you want, és ha hajlandóak vagytok feladni a nézőpontjaitokat, és hajlandóak vagytok feladni azt, amiről azt gondoljátok, hogy azt szeretnétek, you can actually have everything. Akkor igazából mindent megkaphattok, amit csak akartok. Now, what do I mean by that? És hogy ez mit is jelent tulajdonképpen? Well, the interesting thing is now I actually have a partner. We're not married, but I have a partner. I have a child. I have a business, Joy of Business, and I also work for Access Consciousness as well, or work with them. So I have these multiple different ways of earning money and creating my life. Tehát most van egy társam, akivel együtt élek, és van egy közös gyerekünk is. Nem vagyunk házasok, de társak vagyunk, és élettársak. És van egy vállalkozásom, vagy az üzlet öröme, és együtt dolgozom még az Access Consciousness-szel, meg dolgozom nekik is, tehát együtt is, meg nekik is. Tehát egy ilyen nagyon sokrétű az, amit egyszerre csinálok. So consciousness is about including everything and having no judgment. Ugye a tudatosság azt jelenti, hogy minden magába foglal, és nem élünk meg semmit. So what if that's the way you could also create your business? Tehát mi lenne akkor, hogyha ugyanígy tudnád az üzletedet, a vállalkozásodat is megteremteni? Now, Joy of Business is not just for people who own a business. Ugye az üzlet öröme az nem csak azoknak szól, akiknek van már vállalkozásuk. You may work with other people, you may be a sales manager, you may work for somebody else, and it's like, do you have that awareness of what else is possible, and like that strength in you that you know that you can create something different? Tehát dolgozhatsz másoknak is, például lehet, hogy alkalmazott vagy, és egy menedzser vagy valahol, de a lényeg az az, hogy megvan-e benned az az éberség arról, hogy mi más lehetséges, hogy mi más tudunk létrehozni, és lehet létrehozni. It's like that's what Joy of Business is. It's like, what if you loved what you did? Tulajdonképpen erről szól az üzlet öröme, hogy mi lenne akkor, hogyha nagyon szeretnéd azt, amit csinálnál. What if you were joyful in your choices? Mi lenne akkor, hogyha örömmel hoznád meg a választásaidat? It's like money follows joy. Ugye, hogy az öröm, a pénz az örömet követi. Joy doesn't follow money. De az öröm nem követi a pénzt. Most people think, oh, once I have a certain amount of money, I'll be happy. Ugye a legtöbb ember azt gondolja, hogy jaj, hogyha meg lesz egy bizonyos mennyiségű pénzem, na akkor majd boldog leszek. Nope, happiness is just a choice. Nem, a boldogság az csupán választás kérdése. So you can choose happiness today. Tehát választhatod a boldogságot ma. And most people have these great ideas and they're great at it. And they think it has no value, and that's usually what they can make money from. Ugye a legtöbb embernek vannak fantasztikus ötletei, és mivel azt hiszik, hogy annyira könnyű, vagy úgy érzik, hogy annyira könnyű és annyira ügyesek benne, hogy azt gondolják, hogy ennek nincsen értéke, de általában ebből tudják a legtöbb pénzt, üzletet hozni.
So no matter how crazy you think you are, no matter how crazy everyone around you thinks you are, if you have a great idea, it's like write it down, get a book and start to write down all of your ideas that you have that you could actually put into fruition. Tehát függetlenül attól, hogy milyen őrültnek gondolod magadat, vagy függetlenül attól, hogy milyen őrültnek gondolnak az emberek körülötted, hogyha van egy ötleted, amit meg szeretnél valósítani, írd le őket, kezd el leírni egy könyvbe, vegyél egy könyvet, és kezd el jegyzeteket készíteni, hogy aztán majd megvalósítsad őket. And instead of going to conclusion or judgment and thinking, well, this won't work or this can't work because I need X amount of money or, you know, I'm too young, I'm too old, I'm a woman, I'm a man, whatever you have, instead of going to those conclusions or judgments. Tehát ahelyett, hogy abba gondolkodnál, hogy ez nem fog működni, mert túl öreg vagyok, túl fiatal vagyok, az a baj, hogy férfi vagyok, vagy az a baj, hogy nő vagyok, vagy bármiféle konklúzióba, következtetésbe mennél, kezd el őket megvalósítani. Ask a question. És tegyél fel kérdéseket. Okay, so is this idea for today or for the future? És tedd fel a kérdést, a következőt, hogy ez az ötlet, ez most a mára vonatkozik, vagy a jövőre vonatkozik? Will this idea make me money? Ez az ötlet, ez fog nekem pénzt hozni? What is required for this idea to come into fruition? Mi kéne ahhoz, hogy ez az ötlet megvalósuljon? What does the business or the project require? Mire van szüksége az üzletnek, vagy a vállalkozásnak, vagy a projektnek? Who or what else can I add to the business? Kit vagy mit adhatok hozzá még ehhez a vállalkozáshoz, vagy üzleti ötlethez? I mean, what if you could make what you think is impossible actually possible? Tehát mi lenne akkor, hogyha meg tudnád valósítani azt, amiről azt gondolod, hogy egyébként nem lehetséges? You know, one of my favorite stories is Richard Branson from the United Kingdom. When he was a kid, he wanted to go to the moon. Az egyik kedvenc történetem az, hogy amikor Richard Branson gyerek volt, akkor el akart utazni a Holdra. And now he has a company called Virgin Galactic. És most van egy olyan cég, aminek az a neve, hogy Virgin Galactic. And they're advertising in Australia that if you'd actually like to go to the moon, to start booking. És ők azt hirdetik Ausztráliában, hogy ha el szeretnél menni a Holdra, akkor már lefoglalhatod a helyedet. So he's not only creating it for himself, he's creating it for a whole bunch of other people too. Tehát nem csak saját maga részére teremti meg, hanem elkezdte megteremteni egy csomó más ember számára is ugyanazt a lehetőséget. What if nothing was impossible? Mi lenne akkor, hogyha semmi nem lenne lehetetlen? It's like, are you willing to actually work hard? Are you willing to actually put some effort in to create what you would like to create? Tehát hajlandó vagy-e keményen dolgozni, beletenni szándékot abba, hogy megteremtsed azt, amit meg akarsz teremteni? Instead of sitting around just talking about it. És ahelyett, hogy csak üldögélnél és beszélnél az ötleteidről. You know, you actually have to institute some things to make something work. Ja, tehát el kell indítanod a dolgokat, mozgásba kell hoznod ahhoz, hogy aztán tényleg valamit legyen belőle. If you want to boil an egg, you've got to put it in hot water and turn it on and boil the egg. Tehát, hogyha akarsz egy főtt tojást csinálni, akkor föl kell forralnod vizet, és bele kell tenned egy tojást. So what does your business require and what do you require to create the life you'd actually like to live? Tehát mire van szüksége a vállalkozásodnak, és mire van szükséged neked ahhoz, hogy megteremtsed azt az életet, amit szeretnél élni? What point of view have you brought from others that's not even yours? If you could choose your reality with business and money, what would you choose? Tehát, hogy milyen nézőpontokat vettél be másoktól, ami egyébként nem is a tiéd, és hogyha bármit választhatnál a üzlettel kapcsolatban, akkor mit választanál? If it wasn't about the money, what would you choose? Hogyha nem a pénz számítana, akkor mit választanál?
what would be fun for you? Mi az, ami örömteli lenne számodra? Now, one of the tools I want to give you too is you have to be aware of your financial situation. Az egyik eszköz, amit szeretnék veletek megosztani, az a következő, hogy ébernek kell lennetek, tudatosnak kell lennetek a saját anyagi helyzetetekről. So write down everything that it costs to run your life and it costs to run your business. And I mean, do you like to go out to dinner twice a week? It's like, do you like to get a haircut once a month? Like, you like to buy new shoes? Like, how is it that you would actually like to live your life? And write that down. Write down all the expenses. Tehát mi az, amiben nektek kerül az életetek? Tehát, hogyha szerettek hetente kétszer legalább elmenni étterembe, akkor az, hogyha szerettek havonta vagy hetente egy cipőt venni, akkor írjátok le azt. Hogyha bármi, ami följön, azt írjátok le, ami kiadás. Now, one of the tools is to put 10% of everything that you earn away. Every dollar, euro, pound, whatever I don't know what you use in Hungary. It's like, but put 10%. What is it you use? Forint. Forint. So put 10% away of everything you earn that's just for you. Okay. Tehát nem tudom, hogy milyen pénzt használtak Magyarországon, de minden dollárt, eurót, forintot, bármit tegyetek el, annak minden 10%-át tegyétek el, ami bejön hozzátok. So add that 10% onto the list for what it takes to run your life. Tehát, hogy ezt a 10%-ot is adjátok hozzá ahhoz a listához, amiben benne van, hogy mibe kerül az az életetek. And add another 20% just for the fun of it. És hogy következő 20%-ot is tegyétek hozzá, csak a buli kedvéért. Now, the first time I did this, I looked at the amount of money that I required and I was like, oh, how am I ever going to earn that much money? Az első alkalommal, amikor ezt végigcsináltam, akkor ránéztem az összegre, hogy mennyire van szükségem ahhoz, hogy éljek, és egyszerűen kétségbe esettem, hogy úristen, hogy fogok ennyi pénzt keresni? But I knew that was the life that I wished to create. So I demanded that money show up in my life, no matter what it takes and no matter what it looks like. De tudtam, hogy erre az összegre van szükségem ahhoz, hogy ezt az életet élhessem, amit szeretnék. Úgyhogy azt mondtam, hogy megkövetelem magamtól, hogy ennyi pénz megjelenjen az életemben, mindegy, hogy mibe kerül és hogy mit kell érte tennem. So I worked and I did everything that matched the energy of what I knew would match that target. Tehát elkezdtem dolgozni, és minden olyan dolgot és munkát elvállaltam, ami megegyezett ezzel az energiával, amihez ez a cél kapcsolódott. And I made that amount of money, and I made more. És elkezdtem ennyi pénzt keresni, sőt, még annál többet is. And even just tonight, I was saying to my partner, you know what, I think it's time that we do this again. We need to look at our expenses again. Because our life is changing, our expenses are changing, our expenses are getting higher. So let's do this again and see just how much money that we actually would like to demand that we make in our lives. Tehát pont ma este is beszélgettem a társammal, a partneremmel, és mondtam neki, hogy azt hiszem, ezt újra kéne csinálnunk, kikalkulálnunk, hogy mennyibe kerül az életünk, mert annyi minden változott az életünkben, hogy lehet, hogy megnőtt az a mennyiségű pénz, amire szükségünk van ahhoz, hogy azt az életet élhessük, amit szeretnénk. So being aware of your financial situation can change it. Awareness can change anything. Tehát az, hogy éber legyél a pénzügyi helyzetedről, ez kell, szükséges ahhoz, hogy megváltoztasd, és a tudatosság bizony megváltoztatja dolgokat. But if you choose to hide from it or avoid it, it's like, will you actually know what's going on? De hogyha azt választod, hogy elbújsz előle, és hogy elkerülöd, akkor ugye nem tudod, hogy mi fog történni, vagy mi történik. So this is not about judging the situation that you've created, it's about changing it. Tehát ugye ez nem arról van szó, hogy megítéljük azt a szituációt, amit most létrehoztál, hanem arról van szó, hogy meg tudjuk változtatni. So the tool that I mentioned before about putting 10% away for you.
Tehát az eszköz, amit megemlítettem már, hogy tegyél félre 10%-ot saját magad számára, is about honoring you. Now, most people I hear say, oh my gosh, I have all these bills to pay. ugye ez arról szól, hogy saját magadat tiszteletben tarts. És nagyon sokan ugye azt mondják, hogy de úristen, hát annyi számlát kell kifizetnem. You know, I can't possibly do that because I have to pay these bills first. És azt mondják, hogy ugye hát nem tudom félretenni a 10%-ot, mert először fel kell fizetnem az összes számlámat. You know what, if you choose to pay those bills first, what is the universe here? Ugye, hogyha azt választod, hogy a számlákat fizeted ki először, mi az, amit az univerzum hall ebből? That the bills are more important than you? Az, hogy a számlák fontosabbak, mint milyen fontos te magad vagy? What if you were the priority? Mi lenne akkor, hogyha te lennél az első? Now, like I said, you probably won't do this. It took me a long time to actually use these tools. Ja, ahogy előtte is mondtam, valószínűleg nem fogjátok ezt rögtön elkezdeni, mert nekem is egy kis időbe telt, míg elkezdtem ezeket használni, az eszközöket. But if you even set a date and go, okay, for 3 months, I'll use these tools. For 3 months, I'll put 10% away of everything I earn and see what happens. De hogyha például azt mondjátok, hogy oké, 3 hónapig kipróbálom, és elkezdem csinálni 3 hónapon keresztül, félreteszem a 10%-át, és nézzük meg, hogy mi történik. If your money flows change and you start to have a different perspective on money, then why not continue using the tool? Hogyha a pénz áramlása megváltozik, és egyszerűen elkezd működni neked, akkor utána miért ne folytatnád ezt az eszközt, ennek az eszköznek a használatát? Like what I found for myself was there was a certain amount of money that I had. Once I had that amount of money, it created a sense of peace for me. I felt like I had a backup, like anything was possible. Azt vettem észre, hogy egy bizonyos mennyiségnél, amikor már annyi összegyűlt, akkor a 10%-ból, akkor egy ilyen nyugalom töltött el, és úgy éreztem, hogy támogatva vagyok, biztonságban vagyok. You know, like I wasn't choosing something based on money, I was choosing something based on I would like to choose it. És akkor már nem azért választottam valamit, mert hogy a pénz miatt, hanem egyszerűen azért, mert ezt szerettem volna választani. Because I actually had money for once. Mert először életemben végre volt pénzem. Now, I actually did this and I was still in debt. Amikor elkezdtem ezt csinálni, és még mindig adósságban voltam, so I would have $30,000 in my bank account and yet I still owed over 100,000. Tehát volt $30,000 a bankban, de még mindig tartoztam $100,000. But like I said, it created a sense of possibility. De ahogy mondtam, egy lehetőséget teremtett, tehát egy könnyedséget teremtett. And now I actually have money. Most már van pénzem. And I don't make choices based on the lack of it. És nem úgy hozom meg a döntéseimet, ugye nem a hiány nézőpontjából hozom meg a döntéseimet. So just because that's something that you may have grown up with, or maybe, you know, in Hungary there's a sense of struggle, it doesn't mean it has to be yours. Tehát lehet, hogy azért, mert úgy nőttél föl, hogy ilyen mások voltak az emberek, vagy azért, mert Magyarországon az emberek küszködnek, az nem jelenti azt, hogy neked is így kell érezned, és így kell látnod a dolgokat. Now, the last tool that I'd like to share with you is about carrying an amount of money around with you that you perceive that a rich person would carry. Az utolsó eszköz, amit meg szeretnék ösztönni veletek, az az, hogy hordjatok magatoknál annyi pénzt, amennyit szerintetek egy gazdag ember magánál hordana. So for me, I carry about $1,000 worth of money, and I carry it in 4 different currencies, and quite often I have an ounce of gold on me as well. Tehát én például körülbelül $1000 megfelelő pénzt hordok magammal, különböző valutákban, tehát akár dollárban, euróban, stb. És magamnál hordok egy uncia aranyat is.
Now again, this money is not to be spent. It's just to have on you so that you actually have money every moment of the day. És ami fontos, ez a pénz nem arra van, hogy ezt elköltsem, hanem csak egyszerűen az, hogy nálam legyen, hogy meglegyen az érzetem, hogy van pénzem bármikor. So the best way I can describe this is, I always like to have a bottle of water with me, like I've got, a bottle of water here. Tehát a legjobb, ahogy ezt el tudom nektek magyarázni, az, hogy mindig szeretem azt, hogyha van nálam egy üvegvíz, én is szeretem, itt van, és csak azért, hogy ott legyen nálam. So if I have water, I may not drink it, but I have it. Tehát, hogyha van nálam víz, lehet, hogy nem fogom meginni, de ott van nálam. Now, if I don't have water with me, I always feel really thirsty. De hogyha nincs nálam a víz, akkor sokszor nagyon-nagyon szomjassá válok. And maybe a little more frantic about desiring water. És lehet, hogy egy kicsit ilyen őrültebb is leszek, és kétségbeesettebb, hogyha éppen vízet szeretnék. So what if money was the same thing? És mi van akkor, hogyha pénzzel ez ugyanígy működik? And you just had money on you, you carried money around with you. Tehát, hogyha csak nálad lenne a pénz, és tudnád magaddal vinni bárhova, would you be as frantic with money? Akkor annyira kétségbeesett lennél le a pénzzel. Or would you make different choices? Vagy esetleg más választásokat hoznál le. So the three tools that I'd love for you to go away with tonight or today, wherever you watch this is. Tehát a három eszköz, amivel szeretném, hogy most gazdagabbak legyetek, az a következő. Is putting the 10% away that you earn, that's just for you, and honoring of you, it's about you. Tehát félretenni a 10%-ot mindenből, amit keresel, úgy, mint hogy magadat ezzel megtiszteled, és ez csak rólad szól. To be aware of your financial situation and write down all of your expenses and be aware of it so that you can demand that amount of money shows up in your life. Tehát az, hogy legyetek éberek, kerüljetek tudatába annak, hogy mennyibe kerül az, hogy az életeteket élitek, mennyi pénzbe kerül ez például havonta. And carry the amount of money around on you that you perceive a wealthy person would carry. És hordjál magadnál annyi pénzt, amit szerinted egy gazdag ember magánál hordana. Now, in the 2-day Joy of Business class, a 2 napos az üzlet öröme kurzuson we talk about money, beszélünk a pénzről, we talk about creation, we talk about business, beszélünk a teremtésről, beszélünk a vállalkozásról, üzletről, and we get to have a whole lot of fun in how we create that with you. És nagyon sok örömet fogunk megélni abban, hogy hogyan lehet mindezt megteremteni együtt. Like, what are you waiting for? Is now the time to start the business that you always knew was possible? Tehát mire vársz? Most van itt az ideje arra, hogy elkezdjed és belevágjál abba a vállalkozásba, amiről mindig is álmodtál? Or be the best employee that you know is possible and earn way too much money? Vagy hogy a legjobb alkalmazott legyél a cégednél, és hogy hihetetlenül sok pénzt keressél? So hopefully we'll see you in Milan. Remélhetőleg találkozunk Milánóban. And if not, there's also, please go and seek out someone in Access Consciousness to, learn some more tools and actually, implement these in your life. És ha nem, akkor is kérlek, nézzetek körül az Access Consciousness eszköztárában, és kezdjétek el használni az életetekben mindent. Now, Maya, there's a Hungarian website, isn't there? Do you have the details of that? Not right now. No. Okay. So we'll send you the details. We'll put on the Google link when we put it up, the details of the Hungarian website. Yeah. Oké. Tehát a magyar honlap leírásnak a linkjét majd ide fogjuk tenni a Google Hangoutba. In the meantime, can they contact you if they have any questions?
Yes, definitely. És hogyha van kérdésetek, akkor keressetek meg engem. Akár a Facebookon, akár e-mailben, vagy telefonon. Awesome. So thank you so much for joining us tonight, and thank you so much, Maya, for doing this. I'm so grateful. Köszönöm, hogy csatlakoztatok hozzánk, és köszönöm Majának is, nagyon hálás vagyok érte. And thank you so much for doing this for the Hungarian crowd, and I think we have got a lot out of it, so it's really wonderful. How does it get any better? How does it get any better? Exactly. Igen, köszönjük mi is, hogy itt volt Simon az összes magyar részvevő nevében, és hogyan lehetne még ennél is jobb. Okay, cool. Thank you. Good night. Bye. Sziasztok. Bye-bye.